amikor a délutáni időszak van, amikor megyünk értük, akkor utána azért legyen megint rájuk egy kis időnk. Igaz, hogy érezzék, hogy azért anya itt van, vagy apa itt van, tehát hogy azért, mert ők oviba vannak, vagy iskolában vannak, azért még meg vagyunk. Abszolút, meg én azt javasolnám, hogy ne legyen ez egy ilyen rögtön kikérdezős időszak. Tehát, hogy hagyjuk, hogy a gyerek megpihenjen, letegye azt, ami ott érte, feldolgozza, úgyis el fogja később mesélni, ha fontos. De az nem annyira fontos, hogy percről persze tudjuk, hogy ott mi történt, hogy volt, melyik órán, melyik nénivel, melyik bácsival, melyik gyerekkel, mi volt az ebéd. Ugye ez is egy ilyen nagyon klasszikus kérdés, én is mindig föltettem, különböző érdekes válaszokat kaptam rá egy idő után, hogy mi volt az ebéd, abból már kevésbé tudtam meg, hogy mit ettek, de érdemes leszokni róla, tehát hogy tényleg ezek a lényegtelen kérdések feleslegesek, csak benne tartják a gyereket abba a helyzetbe, amiből már kijött, és neki is kell a pihenés.